Kifelé minden szépnek és jónak látszik a házasságotokban? Azt gondoltad veled, ez soha nem történhet meg? Úgy érzed, csak anyaként tekint rád a férjed? Nem érzed magad vonzó, szexi feleségnek általa? Nem bízol benne, gyanakszol rá? Elolvasod az SMS-eit, e-mailjeit? Jó elmenekülni, elbújni a családtól, munkától és gondoktól egy viszonyba? Ha egyedül vagy, sokat gondolsz a szakításra, vagy hogy döntést kell hoznod már? Amikor vele vagy, úgy érzed, képes lennél elhagyni a családodat is érte? Izgalmas vele lenned? Az elején még élvezted a titkolózást, bujkálást? Mindig ilyen pasira vágytál? Úgy érzed, folyamatos versenyben vagy a feleségével? Ha mindent elmondanál neki, akkor megoldódna a helyzeted? Szeretnél végre nem második lenni? Vágysz arra, hogy értékes legyél egy férfi és önmagad szemében? Megalázónak és méltatlannak tartod ezt a szerepet már? Szenvedsz attól, hogy nem vagy felvállalva? A társas hármas megoldási stratégiák szerelmi háromszögek kezelésére. Keresd meg! info@etanácsadás.hu